Kondor Norbert vagyok, a Magyar Szakszervezeti Szövetség munkavédelmi szakértője. A klímaváltozás hatásai Magyarországon is érezhetőek. A telek enyhék, a nyarak nagyon melegek, és extrém időjárási viszonyok alakulnak ki. Árvizek, aszályok és hőhullámok. Ezek kapcsán új kockázatok jelennek meg, melynek kezeléséhez elengedhetetlen a szociális párbeszéd és a párbeszéd szereplőinek az együttműködése. Magyarországon is munkavállalók halnak meg értelmetlenül a hőstressz és a hőgutak következtében. Ezért is nagyon fontos ez a párbeszéd, ami én azt gondolom, hogy Magyarországon nem igazán működik, formális jellegű. Ezért is követeli a Magyar Szakszervezeti Szövetség szociális és társadalmi párbeszéd helyreállítását, politikai igények helyett szakmai döntéseket.